Na szevasztok! Üdvözöllek benneteket a Horváth Gazdaság csatornáján. Szeretnétek tudni, hogy mi lesz az elkövetkezendő videóban? Nem mondom meg! Meglepetés! Na jó, az intro után megtudjátok. Na ciao. Halló, itt vagyunk. Ragyogunk. Megérkeztek az új csapágyak a kerekekbe, meg új simmeringet is hoztunk, hogy ha már új csapágyat teszünk bele, akkor legyen új simmering, és akkor kezdjük összerakogatni. Na, röviden, itt a kerék. Volt itt egy fújató pisztoly, tegnap még. És akkor egy kicsit ezzel ki tudom takarítani a csapágyházat. Majd itt levegőnk. Nagyszerű. Csapágyakat fogunk belerakni. Remélhetőleg ez pár szezont el fog menni. Kell keresnünk valamit, amivel beütjük. Akkor találtam egy régi kerítőcsavat, amivel elég jól be tudom ütni. Úgyhogy nem sértem meg a porvédőt. Az nagyon lényeges, hogy porvédőt nem szabad megsérteni, mert akkor adtunk a szarnak egy pofont, az új csapágy is pillanatok alatt tönkre megy. Kipucoljuk belőle, és akkor már szállítom is a Mátyásnak. Azt hittem a szélére fölteszed az ujjat. Na, jöhet is a következő. Szóval benne van, ahol rossz volt a simmering. Lehet, hogy elmegyek is. Hozok egy dörzsit, mert hoztam egy csiszoló korongot, és akkor ezzel normálisan kibírom pucolni a nevét, a csapágyház porvédő részét.
Miket? Nyitom nekem. Ja, utolérte? Fogj egy csavarozót, vagy valamit. Neki tudom bevállalni. Már kész lettünk, akkor az összes, ami beállt kerék volt, az 15 darab volt, azt kicseréltük, a csapágyat. Meg föl is jelöltük. Ja, meg Matyu följelölte, hogy tudjuk, hogy melyik lett már csapágyazva. Lássuk, hogy kicseréltük a simmeringet is. Itt látszik itt a új simmering, mert máskülönben a régi szarokkal hiába teszik az új csapágyat. Látod? Kipucottam, hogy hívják, vagy addig. Ez az a felemás csapágyas kerék mehet. Megtoljuk zsírral. Szerintem jó lesz ma. Oké. Azt akartam mondani, hogy kezd kifogyni már hordóból a zsír. Igen? És vagy hát nem tudom, hogy kifogy-e, de... Jó, majd megnézzük, fiam. Kinyitjuk a tetejét, és megnézzük, lehet, hogy csak a dugattyúkat fönt. Ezt a csavarhúzót is a kocsiról hoztad? Minden. Jó. Ponyvát tegyük vissza. Na, akkor készen lettünk. Hát nem megyünk ki elvetni azokat a kis darabokat. Úgy döntöttünk, hogy megvárjuk a többivel együtt, hogy a többi is főszikkadjon, és akkor azokkal együtt majd elvetjük. És összecsukom, megcsináltuk a csapágyakat, összecsukom, aztán visszateszem a tető alá, mert délutánra már megint mondja az esőt, egész hétvégére, úgyhogy ebből a vetésből már csak jövő héten lesz valami, hogyha főszikkad. Na, itt vagyunk az ároknál, a vizes területünkön. Úgy néz ki, hogy a nagy része már milyenkéről lejött.
Még a szomszédőről folyik, meg itt a szélén van egy kicsi, de rendesen folyik még, úgyhogy ez még felejtős. Egy jó pár napig szerintem ez még folydogálni fog, de folyik rendesen. Szerintem még ott azon a részen, meg hát ami föntről lejött csapadék, az mindig csapódik ki nálunk, úgyhogy ez ennyi. Úgyhogy megyünk, valamit csinálunk. Ja, szívjuk a levegőt. Szívjuk a levegőt. Na hát a mai terv, szőlőverőgép gyártás. Azt, hogy majd mi sikerül belőle, azt majd meglátjuk. Na sikerül? Mi sikerül? Hát a szőlőverőgép. Persze sikerül. Ha úgy állunk, összeszedtünk valami nagy, Ja. az anyagot. Vagy egy másfél óra gondolkodás. Vagy Ja. inkább lehet, hogy 2 is ott, nem tudom. Hát az mindegy. Az a lényeg, hogy jó legyen. egyszer legyen végig gondolva, azt utána ne legyen elbaszva. Ja. Szóval itt van ez a TDC 40-es kalapáló, amit még régen vettünk. Ezt már megcsináltuk egyszer a fúróra, a földfúróra, de azt nem lehetett elég magasra fölemelni egy hosszabb karó beveréséhez. Van itt egy kis kazánlemez, egy pár csapszeg, meg a plazmavágó főszerepben, úgyhogy abból megpróbálunk egy közbetétet alkotni. A GCV kanál felfogatás és mert ez minikotróra való volna elméletileg, kicsit más a felfogatás, abból lemezből próbálunk valamit összealkotni. Ja, hogyha igazán olyan profik akartok lenni, mint mi, akkor csináljátok, hogy úgy, hogy 2 órát gondolkoztok, és még utána is elrontjátok. Még utána is kell valamit csinálni rajta. Vagy kurvára nem lesz jó. Na, lenyeltet ütem, most meg a Matyi leköszörüli a csömböléket, aztán akkor elfelezzük. Akkor levágtuk a kazánlemezt, elfeleztük, és már volt benne 2 luk, most azt kifúrjuk 45-ösre, csillesen, még ide kell bele 2 30-as luk, és akkor már lehet is összedobni nagyjából. Aztán meglátjuk, hogy sikerül igazán. Ez az egy lehetőségünk van, megforgott. Akkor eddig meg vagyunk. Mátyás körbevart a böcsülette. Hát az utolsó 2 lukat már úgy kellett kivágnom plazmával, mert tönkrement ez a faszafúró. Az első lukakat olyan jól kivitte, és valamiért megfeszült, és kitörtek a fogak belőle. Úgyhogy ez már plazmázás lett a vége, de talán nem olyan ronda kalapjatok, de eltakarja. Úgyhogy mindjárt megpróbáljuk földobni, aztán akkor lehet a tesztizel. No, közben öreg este lett, úgyhogy úgy néz ki, hogy mára befejezzük. Már majdnem készen vagyunk, holnap már csak össze kell dobni pár pöttyintés, kihézagolás, és akkor megvonjunk a cölöpverőgéppel. Még oda egy peremet csinálunk, most azt egyelőre a karóhoz jó lesz ám ez a kicsi tányér is. Ja. Vagy majd meglátom majd, hogy találunk ilyen kazánlemezt. Kell hozzá vastag kazánlemez, hogyha nagyobbot akarunk. Úgyhogy mára befejeztük, majd holnap folytatjuk. Ja. Do widzenia. Igaz? Ja. Do widzenia. Na, jó reggelt mindenkinek, új nap, új reggel. Bárányok újra akcióba. Kezdjük előről, vagyis nem előről, hanem folytatjuk. Na akkor így néz ki. Még annyi, hogy most kivettük a hegyét belőle, mert pici módosítást kell a tányéron végeznünk, hogy még ugye nem tudja olyan pontosan rajta tartani a kalapáló tányért.
és azért teszünk rá egy szamárvezetőt, és akkor nem tud elugrálni majd a villanypásztorkaró. Ha egy picit nem olyan szögbe is tartja, akkor az nem engedi kiugrálni a talp alól, és akkor úgy biztonságosan be tudja verni, de bevertünk már oda egy karót, egész tőkig bevert a földbe, oda a kemény töltésbe is beütötte, úgyhogy nem lesz vele probléma. Matyi már bent csinálja, heggeszti. Egy olyat csinálunk, amit földre lehet rakni, hogyha esetleg vastagabb átmérőjű oszlopot kell leütni vele, akkor le lehessen róla szedni. Úgyhogy úgy néz ki, hogy összeáll a téma, és majd mehetünk villanypásztorozni. Na de ez még ma várat magára, úgyhogy még addig sok feladat van ránk. Jó lesz? Ja. Sőveszem a fatert, látszódjon, hogy ő is csinál már valamit. Ja, összesöpröm az égig érő faszújnak a maradványait, meg a hogy hívja, defekt okozó tényezőt, amit a vas farigcsárással okoztunk itt. Ja. Én meg összeegeztettem közben itt a villanypásztor drótnak a tartóját, mert mindjárt felszerkesztjük ide a kanál oldalára. Kalapáló is ott van már. Pater meg csak tolja neki. Hogy ne ide nem bír vele, mindjárt elszáll a sötébe. Ja. Igen. Mondom. Spése. egyik felé térjünk. Ez mindjárt jobban megy, bazzik. Dupla erő. Jó az öreg a háznál, ha baj nincs is, baj csinál, mi? Ja. Na hozok két 12-es dzsavar. Lehet, hogy embertnél van ilyen hosszú izéje. Ja, fogadjuk egy kettős ráfogjuk.
szerintem elég hosszú is lesz. Ó, hál' Istennek. Hál' Isten. Ennyi 14, a 14-esre fordult ki? Hát valahogy úgy. Na, ez talán szerintem eléggé kiáll ahhoz, hogy nyugodtan tudj vele forgolódni. Na, az a koncepció, hogy elől föltesszük a pulnikat, a villanypásztorzsinort, és akkor mindjárt húzza ki, hátul meg verjük bele az oszlopot, úgyhogy már bele lesznek csavarva a műanyag vezetők, és akkor egy menetben mindjárt fönt lesz a zsinór is, meg a karók is lent lesznek. Úgyhogy ez a cél. Na, Matyi, meghúzod? Ha úgyis le kell mindjárt venni. Nem baj, csak húzom. Úgyhogy áll. Akkor úgy vagyunk, hogy egyszer egyben van. Kifurkodtam a vázat, ide lesz bele madzagvezető. Matyi már csinálja is. Műanyagból. Így fog kinézni, csak még nincs befejezve. Csak levágta ezt a felét, még letöri, egyenesíti, és akkor ezt fogjuk oda behajtani, és ezen keresztül fog menni a madzag. Ezen a madzagvezetőn keresztül. Hogy gyártja a karácsonyfa díszt, Mátyás. Ja. Halad a munka. Kérem szépen, madarak fütyűrésznek, birkák jól laktak, megették a két vála szénát, a szomszédnál. Csináljuk. Na, akkor kész az első. Fogok egy 19-es kulcsot. És akkor így. Ide bele. Másik oldalt meg rá az anyát. Ja, hogy elforog, igen? Jó. Leforog. Tegyek alátétet? Mi? Tegyek alátétet alá? Nem, csak nem bikázz meg annyira. Nem is kell ezt annyira még megbikázni. Csak kicsit meghúzom, és kész. Ennyi. Ennyi kérem. Hol van az amit megkezdett volna? Hol dobtad el? Hol dobtad el megkezdett volna? Visszavitt a helyen végre. Ez kész? Ez készít. Na, akkor itt a következő.
Így fog kinézni. Márkás elviszi a helyre. Egyszer ez a része a villanypasztor szerelvénynek megvan, az persze az úton levesszük a két csavart, leszedjük, fodogjuk majd a platóra. Most még majd a karókat kell fölfurkodni a műanyagfogókkal, meg még a villanypasztornak, magának az egységnek a telepét kell megcsinálnunk. Egy vasoszlopra fölrakni a napelemet, meg magát a villanypasztort, meg az akkumulátort. Úgyhogy, de ez már egy következő videó lesz, és ezt a videót ezzel zárjuk. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy megnézted a videót. Ha tetszett, lájkoljál, ha nem iratkoztál fel, iratkozz fel. Ez csak 2 kattintás mindegyik. Úgyhogy köszönjük szépen még egyszer, és szevasztok!